Parancsolj, Brian! Mi ez? Meghívó meg partiára. Én vagyok a szervező. Jelezd, hogy jössz-e. Helyben is megteheted. Jó, megyek a bulira. Fel kell hívnod a visszaigazoló vonalat. Ugye most hülyéskedsz? Várok. Csing, csing. Nem veszed fel? Nem veszem fel az első csörgés után, dolgom van, vagy épp vécézek. Csing, csing. Csing, csing. Csing, csing. Csing, csináld már! Hello! Stewie? Nem, a bejáró nője, Mrs. Hamupipő. Megnézem, itt van. Ez Stewie! Stewie! Igen, Mrs. Hamupipő. Telefonon keresik. Ki az? Nem mondta. Akkor kérdezze meg. Ki keresi? Brian? Egy Brian. Ó, Brian! Nyilván visszajelez még a partia kapcsán. Szervusz, Brian! Szia, Stewie! Parancsolj velem! Megyek meg partiára. Ó, pazar! Add meg az adataidat Mrs. Hamupipőnek. Itt Mrs. Hamupipő. 2 helyet foglaljak önnek, Brandon. Brian. Brian? Brian. Brian? Mi? Viszhal! Peter, szerintem igazából nem kell lenyelni azt a rengeteg... Isten éltessen! De nem kérem. Vedd el! Te, ugye az alsógatyám is köztük van? Nincs. Basszus! Peter, te mit csinálsz? Betépek. Mi a ló? Legalább nem iszom, Brian. Ez nem nevezhető ideális pótszernek. Egyáltalán hol vetted? A fekáknál. Mi? A fekete áruk közértje mögött árulja egy fehér fickó. A piáról nem úgy kell leszokni, hogy tépsz helyette, ki kell derítened, hogy eleve miért kezdtél inni. Tudod mit, tessék? Ez egy hipnoterapeuta száma, menj el hozzá. Jó, elmegyek. Helyes. Na, csak gondoltam, hogy megnéz. Uram, atyám! A kormány elrabolta a kisbabámat. Add azt vissza anyunak. Nem! Pokolba veled! Stewie, kezd nagyon elegem lenni ebből az önző csúnya viselkedésedből. Azonnal add vissza anyunak. Jól van. Ha nem lehet az enyém, másé se lesz! Ami sok, az sok. Ó, te megütöttél. Istenem. Stewie, cica, annyira nagyon sajnálom. Ugye nem fáj? Jaj, szívem, nem haragudj. Tudod, hogy nem akartam. Adok rá puszikát. Szörnyű volt, Rupert, akár egy rémálom. Lois rám támadt, mint egy vadállat. Esélyem se volt védeni magam. Anyám, sajnálom, hogy ellenszegültem. Bocsánat, hogy rossz voltam. Bocsánat, hogy rossz voltam. Ne haragudj! Szeretlek, Alicikám! Iszonyatos volt, Rupert. Leigázva és megalázva éreztem magam. Brian, nem te jártál a kuka környékén? Nem, miért? Ne hazudj nekem, Brian. Nem hazudok. Uram, önre, mint polgárra, ez milyen hatással van? Nincs rendőrség, uram, atyám, szabadok vagyunk! Nézd már, Nixon elnök! Ja nem, ez egy feka! Nem, ez Nixon. Peter, nem azt mondta a kis kínai, hogy éjfél után már ne etessük? Jaj, menj már, Lois, olyan aranyos, és éhes is. Mi bajunk lehet? Hello, Friend Drescher vagyok. Öld meg! Öld meg! Odas, micsoda pasi, mint egy szépségkirály. Rrrr. Minden nap járok konditerembe, és a legfőbb vágyam, hogy végre világbéke legyen. Rrrr. Peter, most azonnal lejössz a fáról. Nem, mert kiabálni fogsz. Még szép, hogy kiabálni fogok. Megvertél egy 13 éves gyereket. Mert kicsúfolt. 43 éves létedre megtámadtál egy gyereket. Ebből nagyon komoly baj lehet. Lett volna inkább abortuszod, Lois, akkor biztos örülnél, hogy nem születtem meg. Mi? Ezért lesítelnek, ugye? Jó reggelt, csak jöttem szólni, hogy lassan kijöhetnél. 6,5 órán át bent sültem, hogy rohadnál meg! Ne nyújj hozzám! De akkor hogy? Fel tudsz állni? Megpróbálok. Ez nem megy, így nem megy. Hozz krémet, kent be a testem! Brian! Hello, Mr. Furley. Majd később visszajövök.
Emlékszem a saját készítésű villanyborotvámra. Azzal, hogy pengéket szereltem erre a ventilátorra, egy csomó időt megspórolhatok reggelente.